az a helyzet, hogy itt vagyunk a Tükebuszon plusz abban. Ezt a videót most megcsinálom. A videó lényeg igazából az, hogy konnektókra vadásszunk. A Mercedes-Benz Konnektor O345G-kre. Bocsánat a hangomért, csak kicsit beteg vagyok. Na, most menjünk sorba a járatokkal, nézzük az egyes járatot. Van-e rajta legalább egy konnektó? Na, 3 is jelenleg megy. Ugye a 17-12-es előbb indult el, nézzük, hogy hát ha valamelyik konnektóban van. 16-32-es, de király. NGB 442. Ez nem rossz, nem egy rossz kocsi. Sok szar Volvo között. Mindegy. Nézzük, még azért maradt itt 2. Ez a MOS 218. Ez a legjobb a 7900-as Volvo között. Többi az hulladék. Nézzük a 17-12-eset, mi megy rajta. Na szép, NGB 430-as. Aminek nem is kéne az egyesen mennie, mert kertvárosi ez a busz. De nem, mit várunk a Tükebusztól? Az egész cég egy szar. Törli a konnektókat, az berakja ezeket az életveszélyes Volvókat. Mindegy. Na az egyes járaton az ilyen Volvók mennek. 2 7700-as, egy 2900-as. Nézzük a 2-es járatot, Uránváros. Milyen buszok mennek Uránvárosba 2-esen? Egy van, 1645-ös. NGB 467-es. Na, mondjuk, az az egyik legjobb a Volvók között, csuklósok között, a 444-jel együtt. Mindjárt be is ér Uránba. Lesz itt még konnektó? Meglátjuk. Nézzük itt Mecsek-Szabolcsot. Itt 2 is megy, tehát valamelyik csak az lesz. NGB 450. Mit keres a 450-es? Az is kertvárosi. De állítólag át lett helyezve Uránba. Tök mindegy. A lényeg, hogy ez szar. Nézzük a 1700-ásat. Na, NGB 454-es. Miért, őszintén, miért tesznek ennyi Volvót a járatokba? Normális? Már van egy pár, ami selejtre érett. Nézzük a 2 át. Itt talán van egy konnektó, legalább. Már csak egy van itt, a 1659-es. Nem már. 429-es? Hát, IUE 657 is jobb ennél. Szétesős az egész. Erről Nikolausnak van egy videója, csekkoljátok. Nézzük a hősök tereit. Itt 2 is van, tehát itt valamelyik csak konnektó. Kezdjük ezzel. MOS 216. Ez is a szar 7-9000 ásak közé tartozik. Se jó. 17-15-ös. 469. Hova fejlődünk? Na nézzük a 3-as járatot. Itt mondjuk a többségében Volvo megy, tehát 436. Teljesen normális, mert általában állandó erre. Mondjuk nem biztos itt már találunk konnektót, mert már 5 óra van, 4-6. Ilyenkor szoktak bevenni a garázsba. Tehát vélhetően most is így van. Mindegy, holnap is jövök egy ilyen videóval, azért menjünk tovább. Na. NGB 455. Ez az egyik kedvencem. Ez meglepő, mert amúgy nem szeretem a Volvókat. Mindegy. Nézzük a 3-et, ott nem megy semmi. Ez csak az iskola időben egy reggelente csak. 4-es járat. Hát itt nem nagyon megy konnektó. Csoda, ha egyszer előfordul. Egy megy.
AAHB 315. Ez egy pótlás, mert ugye Fagyöngy utcai ez a busz. Nem értem, mit keres a 4-esen. Hősökre. Itt is egy fos elcitaró megy. Vagy egy BID, vagy egy Szóló Volvo. Hát persze, Szóló Volvo, az NGB 356-os. Hú, szerintem ugye ez is főpályás. Tehát nem értem, mit keres a 4-esen. Jöjjön a 4Y, itt csak Szóló tud menni. Azért nézzük meg. NGB 410-es. 410-es, vagy ki hogy mondja. Ez nem a legjobb kocsi, mint hogy te is észrevetted. Kicsit oldalra van tolva a rendszáma is, meg a kijelző is. Nem a legjobb autó. De Újhegyet még nem néztük meg. NGB 385. Hú, ez most nem tudom, hogy hova tartozik. Mindegy, majd utána járok a dolognak. Na, még megnézzük a 8-as járatig, utána elköszönök tőletek. Most menjünk a 6-osra. NGB 452. Alba egy kertvárosi kocsi, tehát állandó ezen a Fordán, úgyhogy nem lepődök meg rajta, de amúgy egy szar. 7-es. Na, a főpályára most nem megy. Pont 1 perc múlva indul el. Ide meg vissza fogok térni a videóba. Malomvölgyi út. Itt még megy valami. Az NGB 440-es. Nem túl jó. De egy ki tudja. 7Y. Na, itt megy a főpályára valami. Nézzük meg. Egy tartalék csuklósat. Az egyik legszarabb Volvót küldik be erre. Az alapból egy tartalék csuklós, mert olyan rossz. De általában uránba tevékenykedik. De amúgy nagyon szegény utasok. Na jöjjön a 8-as járat. 17.00-ás. NGB 425. Ez amúgy nem rossz kocsi, de nem is a legjobb. Milyen hosszú. Most visszatérünk a 7-esre, még azt megígértem, pont 17-16 van. Nem indult még el, késik. Na mindegy. Ezért cserébe még a 14-es járatig megcsinálom a videót. Ezért cserébe. Látjátok, milyen kedves vagyok? 12-esen most nem megy semmi. 13-as. Fú, mondjuk iskolaidőben jól leritkították a járatot. 13-as. NGB 365. Na, ez egy nagyon rossz autó. Csináltam róla egy videót, a hátsó kerék le akar konkrétan jönni. Nézzétek meg. Üssétek be a keresőbe, hogy 365, vagy NGB 365, és megtaláljátok a videómat. Nézzük, hogy hírdre mi megy. Ha megy egyáltalán valami, nem megy. Vagy vélhetően 365 megy vissza. 13E főpályára nem megy most semmi, hírdre. Nézzük. SDZ 767-es. Szó-szó ez a kocsi. Amúgy a bidek se valami jók. Mindegy. Mit várunk a tükebusztól? Na jó, a 15-ösig is elmegyek. De utána viszont tovább nem megyek, tényleg. Azt megígérem. 13Y. Itt nem megy semmi. 14-es. Itt se, gondolom. Na, itt azért 2 is van. NGB 466. Na, ez egy pótlás. Mert urános ez a kocsi. De ha jól tudom, tartalék lett a napokban 466-os. Mert a gazdája ott hagyta a céget, átment inkább a volánhoz. Nézzük meg a másikat. NGB 375. Ez is egy szar. Mindegy.
14Y. Tegnap ezen ment a KGR 243-as. Itt nem megy semmi. 15-ös mi megy? Na, itt ugye csuklós nem mehet 15-ösön, tehát vélhetően szóló megy. SDZ 769, megint egy újabb bid. Nem túl jó. BID, bid, nem tudom, hogy kell mondani. Mindegy. Na, idáig jutottunk ma. Tovább fogok menni. Lesz part 2 is. Mára elköszönök. Sziasztok!